A színpadra elsőként Ben Hazel érkezett, két angol úriember játszik egymás ellen, az ő ellenfel pedig a 13. helyen kiemelt háromszoros negyeddöntős Gary Robson, a nagyöregje, az egyik nagyöregje a BDO-nak, és láthatunk még egy nagyöreget, aki már nem is játszik, meg nem is a BDO-hoz tartozott. Wayne Mardell üdvözölte Gary Robsont, azt hiszük, vagy azt hihetjük, hogy Mardell majd Robsonnak fog szurkolni. 13. helyen kiemelt Robson, Hazel a selejtezőből érkezett, tehát ő már egy 3-2-es győzelmen túl van, viszont neki ez a világbajnoki debüt, a 2020-as világbajnokság. Ez jelentheti azt, aki mondjuk nem ismeri ezt a két játékost, hogy Gary Robsonnak nyernie kell? Szép jó estét kívánok én is a kedves nézőknek. Hát a kell az ugye egy erős túlzás, de nyilván ezt várja tőle mindenki. Gary Robson tényleg egy nagy, hát öreg rókája a BDO-nak, azt lehet mondani, elég sok versenyen lehet vele találkozni, és megmondom őszintén, hogy meglepődnék, hogyha azt a formát hozva, ami az ő tudását tükrözi, nem verné meg Ben Hazelt, de természetesen azért láttunk már csodákat ugye itt a világban, itt is, meg úgy alapvetően a dartsban elég sok csodát láttunk már, és megmondom őszintén, nem tudom, hogy Robson éppen most milyen formában van. Természetesen egy sorozat után nehéz leszűrni, de úgy néz ki, hogy nem olyan rossz. Szóval én azt gondolom, hogy Gary Robson az, aki ennek a mérkőzésnek az esélyese, és hát nagy örömmel láttam egyébként nagy kedvencemet, hogy átruccant ide. Nyilván nagyot nem kellett utazni a nemrég véget ért világbajnokságtól. Már gondolom, hogy haza is ment előtte egy picit, mielőtt újra visszalátogatott ide a nagy darts világába Wayne Mardell, de nagy örömmel látom, hogy itt van és a támogatásáról biztosította, úgy láttam, Gary Robsont. Akit nyer, az majd Chris Landman ellenfele lesz, a holland, aki ugye dobott egy 170-es kiszállót is, és 3-2-re megverte Dave Parlettit, a negyedik helyen kiemelt játékost. Ő az, aki tehát majd szembenézhet ennek a meccsnek a győztesével. Addig megyünk, amíg valamelyik játékos nem éri el a harmadik nyert szettjét. Kivétel lesz majd ez alól a mai napon, vagy a mai este folyamán a Liza Ashton Paula Jacqueline meccs, értelemszerűen a nőknél még itt kettő nyert szettig megyünk. Aki látta délután az Anastasia Dobromislova Sharon Prince mérkőzést, az akkor annyira nem is bánta, hogy az nem tart három szettig. Elég sok mindent alulmúlt a két hölgy, és el is mondta utána Dobromislova, hogy ez bizony undorító teljesítmény, undorító meccs volt, és nem én használok direkt ennyire pejoratív szót, 180! Hanem ő maga ezt nyilatkozta utána, és hát valóban, hogyha a számokat megnézzük, meg a kiszállókat, akkor ez bizony alá is támasztja. Nézzük közben Robsont, aki 68-nál tart, mert nem találja 18-ast, így mehet akár a tripla 9-re, a 17-est választja, marad neki az 50. Lássuk 104-ről Hazelt. Sima 20-as, még ott kell maradni a triplán. Nincsen tripla, így viszont lehet váltani a 16-osra. 56 ponttal marad a 48. 18-assal vagy 10-essel kerekít Robson. 18-assal dupla 16. Az benne is van, 100%-os kiszállózás. 1-0-ra vezet Gary Robson. Igen, gyorsan letudta az első leget. 96 ponttal kezd Hazel. Természetesen várjuk a kedves nézők hozzászólásait a Sporttelevízió Facebook oldalán. Egy nagyon kedves, dartsot imádó idős hölgy képe alatt. 140 Robson hátsó pályáról. Aki látta a női mérkőzés után a Richard Feinstra, hopp, közben nézzük a harmadik nyilát is Hazelnek. 177, gyönyörű! Szóval aki látta Richard Feinstrát és Justin Hoodot, az azért visszatért a darts életbe, már akit lehozott Dobromislova és Prince, mert az meg egy egészen magas színvonalú találkozó volt, 90-es átlagok fölött, sőt sokáig ott 95 és 100 között elsősorban Justin Hood, aki aztán kiesett, hiszen Feinstra jutott be a következő körbe. 95-ös ezzel kiszállóra már lejön Hazel, 133 pont a maradék. A 180 kellene Robsonnak, az már biztosan nem lesz, és így kiszálló sem. 6 nyila van Hazelnek a 133-ra. Az átcsúszik az 5-ösbe. 98-nál tartunk, marad a 80.
valamivel többen vannak, mint délután voltak itt az O2 arénában, de hát ez nem a nagy csarnok része, ahol mondjuk különböző sportesemények, de leginkább nagy koncertek szoktak lenni. Hát nem, de itt jó esélye most már, akik munkában végeztek, azok is ki tudtak látogatni. Szerintem olyan egyszerű délután egy órakor megjelenni egy ilyen eseményen. 49. És itt jöhet akár egy break is Gary Robsontól, ahhoz kellene a tripla. Ma már egy megoldott Shanghai-t láttunk. Látunk még egyet? Nem látunk, az alatta van. 20-as marad. Dupla 8. Még egy. 50. Kívül van az is. Így viszont jöhet egy újabb kísérlet a breakre. Dupla 5. Biztosra ment az első nyillal. A másodikkal meg még inkább. 2-0-ra vezet Gary Robson. Azok után, hogy megnyerte a saját kezdését, meggyeri Hazelét is. És ráadásul ő kezd az első szett megnyeréséért. Pont. Nincs triplája Hazelnek, 60 ponttal kezd. Ott sincs tripla egyelőre. 19-esen nem jön a tripla. Lesz a Hazelnél egy kis tömeg, de nem jön. Csak a sima egyfolytában szinte. Az első két hír benne van, 140, kiszálló nincsen, de nem lett volna 180-nal sem. Ez viszont kellemes előnye első pályáról, főleg, hogy Hazel azért a nagyon nagyokat egyelőre nem dobja. Az átmegy az ötösbe. Meg az is, 70 pont csupán. Így a kiszálló már megvan, méghozzá 140-nel 83-ra. Hatalmas előnyben Gary Robson. 19-es. Az is alatta 18-as, vagy marad a 19-esen. 18-as, 57 pont. Még mindig messze a kiszállótól Hazel. 66-os tripla 10. Az szerintem nincsen benne. Nincsen bizony, így van meg a kerekítés. Mindössze egy nyíl kell ahhoz, hogy az első szettet gond nélkül elvigye Gary Robson. 180! Azért egy kis nyomást elhelyezett Hazel rajta. Igen, a nyomában, de jobban járt volna egy körrel korábban, helyezi el. Az biztos. És meg is van. Robson meg bedobja. 3-0-ra simán megnyeri az első szettet Gary Robson, a másodikat viszont Hazel kezdi. Most jön a tripla második nyillal, egy százas. Alulra megy a tripla alá, így sima 20-as, csak 41 mindössze Gary Robsontól. Hazelnek meg jön a tripla most. 100-as. Ötösbe megy az első nyíl a Robsonnak, most elég sok hibával játszik Gary. Javított az utolsó nyíl a 85-ös. Ez most jó Hazeltől. A második alá megy. 83. Jó, ahogy hallom, most nem csak Wayne Mardul van ott egyébként a helyszínen, hanem John McDonald és Rod Studd is, mintha azt mondták volna itt a fülünkre a helyi kommentátorok. Nicholsonék. 81 pont, megint jön egy szektorba. Megy kiszállóra. Hova tud kerekíteni Robson?
tripla nélkül sehova. Nincs is tripla, 59. Ó, ez egy csak egyes. Ez így csupán 37, kereknek kerek. Lehetőség most Gary Robson előtt, hogy picit oda pörköljön, de így nem fog. 21 pont eddig. Hát 41 mindössze, igen. Nézzük a százast. Ugye ez a legsokkal fontosabb nézőnek, és újabb szektoriban. Az 57, megvan. 38, dupla 19. Az halál. Nincsen. Jöhet a 138. 17-es sima, és a tripla háromba megy a nyila. Az 54-es meg volt a végén. Azért lerakja magát. 58, de 38 pont. Nem is dob... Ó, és egy dupla hatos. 26 maradt fölötte. Ott van. Ugyanazt a sávot kell dobni. Kívül az első. És belül a második. A sima 13-as. Megvan a kerekítő, dupla 20. Az is benne van a hátsó pályáról, Gary Robson. Kihasználja azokat a hibákat, amiket Ben Hazel elkövetett ebben a legben. És egy núra vezet. És Hazel még nem nyert leget. 85 pont. Az ott van egy picit a tripla fölött. Az már jó a tripla 20-asban. 140 Hazeltől. Még a kiszállója Robsonnak. Most nincs tripla Robsonnál. Jön-e újabb tripla eső? Nem. Eddig nem. Ó, nagyon nem. De még csak cseppek sem. Igen. 29 pont mindössze. Pedig ez most nagy esély volt, hogy hátsó pályáról előny dolgozzon ki magának. 83. 83 pont, igen. Az jó. Most jön a tripla. Meg jön még egy, és kellene neki még egy. 140. Most nem jön tripla Robsonnál, így 55. 192-ről hova tud lemenni Hazel? Az átmegy megint az 25 ötösbe. Eddig. 45 mindössze. Először vannak dárt eseményen. Az nagyon jó. Mehet még egy, és akkor egy nyilas kiszállóra marad. 140, így sem rossz. Tripla 5-ben. Na, korrigál a végére, 76 pont. Az átmegy a 4-esbe, 66, 16 vagy tripla, sima, bull. Az 17-es, így 33 a maradék, jöhet Hazel, aki még nem nyert leget. Ez lehet neki az első. Nincs meg a tripla 13, kell a 18-as és a dupla 20. Megdobja a dupla 20-at. No, az ötödik leghozza meg neki az első részsikert. 1-1, visszabrékel, ami még fontosabb neki. Már nagyon ráfért. Jönnek a triplek, de általában egy-egy ötös vagy egyes kíséri. Most viszont Robson kezd rossz szektorba, az már jó. 61, hát kettő rossz szektorba, egy jóba. Amit dobott volna majdnem 3-20-ast. Nagyon jó Hazeltől, úgy tűnik, hogy kezd rákapni az ízére a mai meccsnek.
Az is 140. Jön vele Robson. Egy icipicit lemaradva, de ott van közel. Megindultak a triplák, úgy tűnik. Bizony meg. 125. Ezzel lemegy 151-re. Hazel. Ennél lehet jobb kerekítés is Robsontól, így mondjuk nem, mert hogy kiszállón sem lesz. Sőt, 30, ez nagy hiba. Úristen, mennyi felirat. Igen, Scotty, se lehet olvasni. Scotty Mitchell szurkolók voltak, ugye Scotty Dog. Igen. A beceneve, meg a tolla is ilyen kutyás, rózsaszín. Igen, rózsaszín kutyás, igen. Nekem volt olyan nyilam, azzal sem ült. Aj, ne szerénykedjél. Még egy 20-as legalább kell, a szektornak meg kell lenni, az meg is van. Azért ott azon a Dobromisztova meccsen partiba lettél volna. Ott elég sokan. 14-es. 51 pont. Kilences lett a vége, Bult szeretett volna. Na nézzük, Héza, az előbb a dupla 20 megvolt. Dupla 10. Ú, az messze. Az meg belül. Visszakapja a sanszot Robson, igaz, 121-ről kellene kiszállnia. Tripla 20 nincsen, akkor viszont kell a tripla 17-es. Az sincs, kettes lett belőle. 99, marad a 80. Then you require 10. Igen. Most már Hazelnek jöhetnének a duplák, bedobja. Ha valamit akar a meccsel kezdeni, akkor el kell kezdeni bedobni a duplákat. Mese nincs. ...137. Jó a kezdés Robsontól. Most fölé dobja Hazel az első nyilát. 45 pont. És 60 pont Robsontól csak. Bár ez is most elégnek bizonyul, hogyha nem dob triplát Hazel. És nem dob triplát, az első két nyilából legalábbis nem, harmadikból sem, így marad a 60 pont. Tényleg sokkal-sokkal többen vannak, mint délután. Valószínűleg azért ez jellemző lesz egyébként. A hétvége kivételével. Azért jó esélye délután is sokan lesznek. 58, ez Robsonnél lesz, nagyon úgy tűnik ez a leg. De utána Hazel kezd. Nem tudott lejönni 36-ra. A vége 12-es lett, így marad a 78. Az egekben van Ben Hazel. 58, ez is csak. Robson egyenlíthet a második szedben. De nem tud egyelőre. Igaz, bőven van még lehetőség. Lejön 140-re, felez. De semmi lehetősége nincsen. Döntőleg. Most viszont jól kezd Hazel, hát csak lepihent az előző leget. 95 pont. Százas. Levált a 19-esre, abból 7-es lett végül, 87. Wow. 140 viszont Robsontól. Nem nagy előny hátsó pályáról, de előny.
100 pont. Na és akkor most lehet igazán nagy előny ebből a hátsó pályás előző 140-ből. Hát így nem. Tripla mindenképpen kellene, nincsen. 55. Bár mondjuk, ha tripla lett volna az utolsó, akkor sincs kiszállón. Hú, Hazel, amikor van egy gyengébb kör, Robsonnak dob rá egy 26-ost. Elképesztő lehetőségtől eshet el Hazel, főleg így. Jön a tripla, 20, megvédje, 54. Gyönyörű, 174-je 32-re. Saját maga ellen dárcozik Hazel. Az most jó helyen van. 87, marad a 106, de ott a három nyíl Robson kezében. Az már csak egy, és a dupla 8-ra kell dobnia. Kívül van! A 106-ot kell megoldani a Hazelnek. Megvan a tripla 20. 14 vagy 6, ő is megnézte mind a kettőt. 6-os lett belőle, dupla 20. Megnézte, hol van a 6-os, hol van a 14-es, legyen a 6-os. De nincs benne a dupla, ez viszont nagyon rossz dobás volt. Dupla 8. Benne van. Ezt a szettet 3-2-re nyeri Robson, picit nehezebben, nem, sokkal nehezebben, mint az elsőt. De nem érdekli annak tudatában, hogy 2-0-ra vezet, és így mehet el szünetre, akár csak mi